A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Rövidesen megkezdődik a színházi évad, a 2023-24-es évad. Erről volt egy sajtótájékoztató híradónkban, beszámoltunk róla, most azonban egy kicsit mélyebben foglalkozunk vele. Vendégem Szikora János igazgató, tisztelettel köszöntelek. Én is szeretettel üdvözlöm. Nos, a kulcs szó, összetartozunk, ezt hadd mutassam meg. És egy gondolatsor, ami szintén kulcskérdés. Te magad mondtad, az a tapasztalatom, hogy a város és a színház kapui szellemi értelemben nyitva vannak, de vajon nyitva van-e az emberek lelkének kapuja? Sajnos úgy látom, hogy napjaink emberének lelke be van zárva, kopognunk kell ezen a bezárt ajtókon, hogy kinyíljanak. Ez az évad annak a jegyében alkotódott, hogy kopogtassunk be a bezárt lelkek ajtaján. Én azt hiszem, hogy valóban egy rendkívül nehéz folyamat volt egy olyan esztendők után egy évadot megtervezni, ami tudjuk, hogy az előző időszakban a koronavírus járvány okán volt hiányos, másrészt pedig azért nagyon is jól tudjuk, hogy a gazdasági válság bizonyos értelemben rányomta a bélyegét a Vörösmarty Színház munkára, minden színház munkájára. No, hát azért induljunk el, mert hogy fantasztikus új előadások születnek, természetesen megmaradnak a régiek is. Kezdjük már is egy olyan rendezéssel, ami azt hiszem, hogy mindenkinek egy csoda lesz, és nem csak azért, mert Eszenyi Enikő főszereplésével mutatjátok be a csodálatos vagy Júliát a te rendezésedben, hanem a maga ez a darab is egy fantasztikus. Igen, szívesen beszélek róla, mert nagy kedvencem. Ugye ismerhet a közönség két nagyszerű filmet. Az egyiket nem is olyan régen, Szabó István nagyszerű alkotása, a csodálatos Júlia címen ment. És 1962-ben az akkori Cannes-i Filmfesztivál nagydíját nyerte meg egy nagyszerű német verzió, ugyanebből a műből, Lili Palmerrel a főszerepben. Ez két ikonikus filmes alkotás, mind a kettőnek az alapja Somerset Maugham színház című regénye. Magyarul is olvasható, ajánlom mindenki figyelmébe, nagyszerű gond, unalom és fájdaloműző alkotás, és természetesen különböző színpadi verziók is születtek belőle. A játékszín igazgatója Bank Tamás azt találta ki, amikor felhívott engem, hogy készítsünk ebből egy új verziót, és hát boldogan vállalkoztam erre a szerepre. Németh Ákos vállalta, hogy elkészíti az adaptációt. Németh Ákos ugye egy kortárs drámaírónk, nagyon jól dolgoztunk együtt, hosszú előkészítő munka előzte meg. Egyébként, hadd tegyem hozzá, egy érdekes módon ebbe a főszerepet játszó Eszenyi Enikő is nagyon tevőlegesen segített ennek a verziónak a kialakításában. Természetesen önös célból, hiszen nem titkolt szándéka volt a játékszínnek, hogy ezzel a darabbal valamiképpen Eszenyi Enikőnek, mint színésznőnek a visszatérését a színpadra elősegítse. Eszenyi Enikő 3 éve nem volt színpadon látható, mint színésznő. Pedig egyrészt korunk egyik legizgalmasabb, legsokoldalúbb színésznője, és hagyd tegyem hozzá, most pletykálkodhatok, mert de most már ez rövidesen köszíré is válik. 2023 Európa színésznője díját Eszenyi Enikő kapta. Ez egy igazán langos nemzetközi elismerés, ezt színházi színésznők kapják, 2023-ban a nemzetközi zsűri Eszenyi Enikőnek ítélte oda. Azt hiszem, hogy Enikő ebben a darabban igazolja mindazt, amit róla, mint színészről tudnak és szeretnek az emberek,
ez most, ha megengeded, ennek a mélyeiben nem mennék bele, viszont hagyjam hozzá, hogy tekintettel arra, hogy ez ennyire, hát, ahogy mondani szokás, pofán vágta ez a szerep a Zenikőt, és ugye a Júlia, az idősödő színésznő szerelme, ez mint egy cövek, áll a sátor közepén, és erre épül az egész történetnek a szerkezete. Nagyszerű színész partnerek segítették ebben, nagyon tehetséges fiatalok, és ebben a színházban tulajdonképpen ez a garnitúra részben kicserélődik, a fiatalok maradnak, két tehetséges főiskolás, az egyik, illetve főiskolát, pontosabban egyetemet frissen végzett, elnézést, nem mindig a számra már csak a főiskola jár, és nem az egyetem. Tehát Lelkes Botond, aki most végzi a Színművészeti Egyetem színész szakát, ő játssza Júlia szerelmét, és Mosolygó Sára, az ő osztálytársa, szintén végzi az egyetemet. Őt egyébként rövidesen mindenhol megismerik majd az utcán, hiszen ő játssza Petőfi feleségét, Szendrei Júliát, a még forgalomba nem került, de már nagy várakozással várt Petőfi filmben ő Szendrei Júlia. No, én azt gondolom, hogy ez megerősítést jelent a Szenyi Enikőnek is, hogy végre már visszatér ahol való, tehát nem a háborúk okán olvashatunk róla, hanem láthatjuk a színpadon, és nincs kétségem felőle, hogy fantasztikus lesz. Mint ahogy az is nagyon-nagyon fontos számunkra, a Király beszéde. David Seidler és Bagó Bertalan rendezésében kerül színre, 6. György. Ez is egy olyan kivételes darab, ami azt hiszem, hogy minden színház és minden színész vágyálma. Valóban, és érdekes ennek is a története, mert azt hiszem, hogy a közönség 90%-a film emlékként őriz valamit, vagy magából a műből, vagy pedig akár a híréből. De valójában ez is színdarab. Tehát színdarabként született meg, és sikeres színdarabként készült belőle aztán a világhírű filmes verzió. Mi természetesen az alapanyagot, a színpadi változatot használjuk, nem járunk elől, hagyd tegyem hozzá, hiszen nagyon sok magyarországi színház műsorára tűzte, hát egyik helyen sem kellett levenni azért a műsorról, mert érdeklődés hiányában el kellett halasztani az előadást, ilyen információim nincsenek, és azt hiszem, hogy erre nem kell majd panaszkodnunk Fehérváron sem. Így igaz, mint ahogy a Jókai Mor. Én azt gondolom, hogy egy kultregény, egy csoda. A kőszívű ember fiait lehet, így lehet másként ebben a felgyorsult 21. században jellemezni, ugyanakkor egy fantasztikus színpadi adaptáció, ami nagyon-nagyon fontos nekünk, szerintem minden színház rajongónak. Arról nem beszélve, hogy a sajtótájékoztatón elmondtad, hogy egy kicsit folytatása abban az értelemben a Sobor Antal Perei Uram regényének a filmadaptációját is, illetve a színházi előadást is nagyon-nagyon fontosnak tartottad. Tehát ez a kettő kapcsolódik egymáshoz. Ha így van, tehát hogyha én nem találkozom a Sobor Antal Perei Uram című regényével, illetve az ebből készült színpadi változattal, akkor talán nekem eszembe se jut a kőszívű ember fiai. Szégyen, gyalázat, de ez az igazság, ki kell mondanom. De hál' Istennek eszembe jutott. És Jókainak ez a műve, de különösen ez a korszak, a 19. század második fele, a szabadságharc után, tehát tulajdonképpen újkori történelmünknek ez a meghatározó forduló pontja, hogy itt hogyan viselkedtek az emberek, az egyáltalán hogyan működött ennek a társadalomnak a megosztottsága, hogyan ítélték meg a forradalmat, hogyan ítélték meg az osztrákokkal való kiegyezés lehetőségét, és mindez beleágyazva egy különös családtörténetbe is, különös szerelmi szálak is szövődnek ebbe, tehát ez egy annyira gyönyörűségesen pompás alkotása Jókainak, hogy bízom benne, hogy a belőle készülő
adaptáció is legalább akkora élményt nyújt majd az embereknek, mint a Perei Uram. És természetesen a nagy színpadon nem maradunk vígjáték nélkül sem. Chapman Kuni páros remek vígjátéka, Ne most drágám, és Cukor Balázs. Cukor Balázs az elmúlt esztendőben már bemutatkozott a Vörösmarty Színházban, illetve az elmúlt évadban. Azt hiszem, hogy most azzal, hogy nem csak lesz még egy darab, amit ő rendez, nagyon-nagyon fontos, hogy egy ilyen fiatal, tehetséges és már bizonyított rendező is bemutatkozhat. Igen, Cukor Balázst, mint a fiatal rendező gárda egyik legtehetségesebb tagját, évek óta nézzük, figyeljük az ő munkáit, és ha nem pillünk a farkastól, rendezése kapcsán jött el az idő, hogy végre találkozhasson a társulattal, és ez a találkozás nagyon szerencsés volt, mind a két oldalról. Egyrészt láthatóan Balázst nagyon inspirálták a színészeink, a színészeink pedig végtelenül élvezték a vele való munkát, és gyakorlatilag Hargita Iván kiválásával folyamatosan szóba került, hogy nem kellene tulajdonképpen az eredeti létszámra bővíteni a színház rendezői karát. Ez az idő most érkezett el, és nagyon bízunk, hogy egy ilyen fiatal, kreatív szellemű rendező az nagyon termékenyítően hat majd a társulatra is. Felsétálunk a Kozák András stúdióba. Ugye volt már az Antigone, Bagó Bertalan rendezi most a folytatását. Ugye az Euripidész Ifigénia Aulisban egy nagyon fontos történet, én azt hiszem a görög mitológia, illetve a görög történelem okán is. Igen, érdekes, hogy Berci ezt nagyon régóta hordozza magában, tehát mióta itt vagyunk, 12 éve, leülünk tavasszal, és elkezdünk gondolkodni azon, hogy hogyan tovább, milyen darabokat mutassunk be. És az Ifigénia Aulisban ez mindig időről időre fölvetődött. Aztán hol ezért, hol azért, valahogy mindig kihullott a rostán. De most elérkezett az idő, talán a Berciben is, talán a szereposztás is most tudjuk a legszerencsésebben megoldani. Illetve megmondom őszintén, hogy maga ez a háborús viharfelhő, aminek az árnyékában éljük a hétköznapjainkat, ez végtelenül felerősítette ennek a drámának a mondani valóját. Meg kell valljam, számomra valamennyi előadás érdekel nyilvánvaló, és nem csak a munka okán, illetve a Pelikán, a Kozák András stúdió bensőséges hangulata okán, de a Vojceket nagyon-nagyon várom. Gondolom, nagyon sokan vannak így, hiszen ez egy különleges dráma, egy egészen másfajta színház. Horváth Csaba fogja rendezni. Igen. A Pelikán Színházat miután átalakítottuk, felújítottuk, azzal a szándékkal nyitottuk meg újra a közönség előtt, hogy legyen ez a fiatalok színháza, legyen ez a fiatal szellemű kísérletezések színháza, legyen ez a kortárs drámairodalom helye, és azt gondolom, hogy a Vocek az egy olyan különleges darabja a 20. század drámairodalmának, amiben Horváth Csaba a maga rendkívül markáns kreatív elképzelésével, és hát én még hozzá, hogy a Horváth Csaba nem csak színházunk egyik rendezője, hanem a Budapesti Színművészeti Egyetem tanára is, és a keze alatt most már számos diák nőtt fel, bocsátotta útjára, és van egy osztálya, akik két év múlva végeznek. Nagyszerű, izgalmas, tehetséges fiatalok, tehát ezek is megmutatkoznak majd az ő osztálya ebben a produkcióban a fehérvári közönségnek. Fontos számunkra, mint ahogy fontos, hogy Cukor Balázsnak is lesz még egy rendezése, a Csongor és Tünde. Ez kihagyhatatlan, én azt hiszem, hogy minden fiatal és kevésbé fiatal, tehát a töpörtyüktől nagyocskákig tud belőle tanulni. Igen, a Csongor és Tünde, tehát először is Fehérváron vagyunk. Fehérvár, Vörösmarty Színház, Csongor és Tünde nélkül, hát ez nem elképzelhetetlen egy művészi alakulat, és ezzel mi nagyon is tisztában voltunk a kezdetek kezdetétől fogva.
hogy ennek a műhelynek, ennek a színházi műhelynek a nevéhez egy emlékezet és Csongor és Tündének legalább úgy hozzá kell tapadnia, mint ahogy az ember tragédiájának két verziója is, azt gondolom, hogy már kiradírozhatatlanul is a Vörösmarty Színház történelmévé vált. A Csongor és Tünde Cukor Balázs elképzelésében nem egy mesedráma, hanem megmutatja ennek a műnek a filozofikus mélységét, anélkül, hogy elveszne valamit a játékosságából. Vörösmartynak ez a műve egy egészen káprázatos, elsősorban költői, és csak másodszorban színpadi és drámai alkotás. De hát őszintén szólva, Shakespeare jelentős színműve, egy költő műve, elsősorban és csak másodszorban drámaíróé. Noha drámaíróként szeretjük. Vörösmartynak Csongor és Tündéje is a 19. század lírájának egy olyan eklatáns eleme, amely az ősi századok lírai erejéből táplálkozik, az ősi magyar folklór erejéből táplálkozik, és ez adja a darabnak a misztikumát, a mélységét, miközben Vörösmartynak arra is van energiája és humora, hogy ezt valamilyen fajta különös játékossággal fűszerezze. Nagyon fontosak a gyermekdarabok. Valljuk meg, hogy fontos, hogy valaki ideje korán megszokja a színházi közeget, és méltóságot ad egy-egy gyerekdarab annak, és jó nézni, amikor ott vannak. A Habci királyról beszélek, hiszen Lőrincs Zsuzsa rendezésében ezt is láthatjuk, és ez egy fontos pillanat. Igen, a Habci király azért is egy várva várt alkotás, mert tovább erősíti a Vörösmarty Színház és a Komáromi Színház közötti kapcsolatunkat. Ez koprodukcióként jön létre, és az elképzeléseink szerint a következő évadok is szinte alig múlik el majd olyan, hogy ne jönne létre egy-egy izgalmas koprodukció. Már tulajdonképpen a 2024-25-ös évad nyitó darabjának terve is elkészült. Hát én ezt most elmondom. No. Én ezt most elmondom. Az a tervünk, hogy a 2024-25-ös évadot rendezésemben Shakespeare Windsori Végnőjének vígjátékával kezdjük, főszerepben Gáspár Sándorral, ő lesz Falstaff, a legendás Falstaff, a nagyevő, nagydumás, életet habzsoló, életet szerető Bumfordi figura, és ezt a Komáromi Színház és a Vörösmarty Színház művészei együtt hozzák létre. Feltehetően már 2024 tavaszában elkezdjük a közös munkát, de igazából a közönség csak 2024 őszén látja majd. Csámpi, mint Falstaff, teli találat. Én is így gondolom. No, mint ahogy teli találatnak gondolom én is az előadások cseréjét, hiszen a Nemzeti Színház és a József Attila Színház is olyan előadásokat hoz, amelyek fontosak számunkra, és nem utolsó sorban nagyon fontos, hogy Budapesten is megismerjék a Vörösmarty Színház előadásait. Én úgy érzem, hogy a következő évek oly sokat emlegetett pénzügyi megszorításai akkor lesznek túlélhetők, hogyha ennek a nehézségeit nem borítjuk a nézőkre. Én az utolsó pillanatig ellenkezem, hogy ennek mélységeibe és napi gondjaiba beavassuk a nézőt, mert tulajdonképpen ez a mi gondunk, ez a mi feladatunk. A nézőktől csak annyit várunk, hogy gyertek el, nézzétek meg, és mondjátok, hogy tetszik-e, vagy sem. Ugyanakkor tegnap olvastam a 35 színház rendező által aláírt felhívást, illetve egy kérést, amit a kormány felé fogalmaztatok meg. Jószerivel minden igazgató aláírta, és színházvezető, amelyben a költségvetés módosítását kéritek annak érdekében, hogy maga a színház elérje azt, amitért tulajdonképpen létrehozták, tehát továbbra is olyan támogatásban részesüljön, amit ugye lecsökkent jelentősen az elmúlt időszakban a gondok miatt, amiről már itt beszéltünk.
Igen, én is aláírtam természetesen ezt a proklamációt, nem nagyon hiszek benne. A szándékot mindenki elismeri, de racionálisan látni kell, hogy olyan országban és olyan időben, ahol a költségvetés zömét a hadi kiadásokra kell fordítani, megmaradt részének jelentős részét a családok egzisztenciális romlásának, szociális lecsúszásának meggátlására kell fordítani, abban, hát honnan vegyük el? Tehát nyilván csak innen lehet elvenni, és ebben az időben, és akkor most itt visszakanyarodok az eredeti kérdésedre, az előadások cseréjére, de ez tulajdonképpen egy pofon egyszerű megoldása annak, amikor szeretném a bemutató számot tartani, de nincs pénzem, hogy ugyanannyi bemutatót tartsak. De mégis újdonságot szeretnék a nézőknek adni. És akkor vannak olyan darabok, amelyek más színházakban már lejátszottak, azt a közönség már nem akarja még egyszer megnézni, de a mi közönségünk számára nem az látom. Újdonság, és ugyanez fordítva. Nálunk az öreg hölgy látogatására már nem igen akad néző, vagy legalábbis nagyon kevés. Pécsen meg könyörögve kérték, hogy kérdeztük, hogy választhatok a mi műsorainkból. Ó, az öreg hölgy látogatása, arra minden jegyet el tudunk adni, az nagyon érdekli az embereket. Na hát, ugyanez a helyzet a József Attila Színház cseréjével is. Jó, és akkor még egy zenés darab, Benyovszky a szabadság szerelmese. Azt hiszem, hogy ez egy egyenes folytatása nyilvánvaló, hiszen ez egy Posgai Bradányi Nagy Tibor, egy csoda lesz, legalábbis így előzetesen én azt mondom. És érdekes, mert a Benyovszky itt is találkozik a Jókaival, mert gyakorlatilag a Jókait annyira megragadta Benyovszkynak az élettörténete, hogy egy több kötetes, tulajdonképpen egy dokumentum regényt szentelt Benyovszkynak. És a forgatókönyvírók ennek a Jókai műnek az alapján készítették el ennek a történelmi musicalnek a szüzséjét. Emellett marad a Mágnás Miska, Bőing, Bőing, Puskázon, Padlás, Bitlis.hu, a Fém, Diótörőcske, 12-en továbbra is dühösek. Aztán Nem félünk a farkastól, Bölcs Nátán, I love you, Odaadó hívetek, Surik, Mikvé, Unokám Benjamin, Kartonpapa, és így tovább. Az Atlantis programról kérdeznélek, hiszen igen, ez egy jövőbemutató történet mindenképpen, és azt hiszem, hogy rendkívül fontos a fiatalok számára, azok a középiskolás fiatalok számára, akik ebben folyamatosan részt vesznek, és valljuk meg, hogy megdobogtatja a szívünket egy-egy gála. Én azt hiszem, hogy hosszú idő keresztül még nem fog eltelni színházi évad anélkül, hogy Atlantis program jegyében létrehozott produkciók ne születnének meg, és ne mutatnánk be őket a Vörösmarty Színház színpadán. Az elmúlt év végtelenül sikeres mentori programjának eredményeként érlelődött meg bennünk az az elképzelés, hogy ezek között vannak olyan tehetséges alkotások, olyan tehetséges fiatalok és alkotók, hogy ők kirívnak a mezőnyből, és adjunk nekik nagyobb lehetőséget, az alkotásainknak nagyobb lehetőséget, úgyhogy az elképzeléseink szerint a jövőben gyakorlatilag az Atlantis programhoz kapcsolódóan időről időre létrejön majd egy olyan produkció, ami az ifjúsági bérleteinket is színesíti majd. Ez nagyon-nagyon fontos, hiszen ők húzzák, a nagyon jók húzzák a többieket is. Ők példák. Mint ahogy példa az új bérletkonstrukció is, azt hiszem, hogy ezzel még nagyon kevesen, sőt senki nem próbálkozott. Kíváncsian várok, hogy honnét jött a gondolat. Most már neve is van. A kollégáimmal megszondáztunk, nagyon sok név keringett itt a ötletbörzén. Ars Regia lesz a közös bérlet neve. Ars Regia a királyi városhoz mi illene jobban, mint egy olyan bérlet, ami a királyi város művészetét reprezentálja, mert ennek a városnak nem csak színháza van, hanem
komoly művészeti élete, egy olyan művészeti élete, amely immár a klasszikus zenén, a baletten és a néptáncon együtt, tehát négy lábon áll, és ez egy igazi színes, a város által fenntartott kulturális intézmények működésének eredménye. Ez megérdemli azt, hogy reprezentáljuk ezeket a tevékenységeket, és ennek a városnak a kulturális erejét reprezentálja majd ez az Ars Regia, egy olyan bérlet, amely egyszerre kínál egy prózai előadást, egy szimfonikus zenekart, egy néptáncot és egy balett előadást. Én azt gondolom, hogy ezt már nagyon-nagyon várjuk, és érdeklődéssel várjuk, hogy ki mivel rukkol ki. Nos, hát nem maradt hátra, mielőtt megköszönném, hogy megtiszteltél bennünket, hogy invitáld meg kérlek szépen azokat a színházrajongókat, akik még nem döntöttek. Kedves színházrajongók, azt tudom önöknek mondani, hogy az ajtónk, a lelkünk, a szívünk nyitva van, és azért hívom önöket, hogy lépjenek be ezen a kapun, akár az épület valóságos, és akár a szellemünk, a szívünk nyitott virtuális kapuján, mert higgyék el, ha bejönnek, gazdagabban fognak távozni. János, köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Kedves nézőink, tehát ne feledjék az iménti gondolatsort, mert azt hiszem, hogy ez nagyon-nagyon fontos számunkra a hétköznapokon, hogy a hétköznap is ünnep lehessen. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.